Sziasztok, kedvesek! Egy nagyon gyors bejelentkezéssel és egy nagyon gyors kérdéssel jöttem most hozzátok. Történt a minap az egyik csoportban, hogy egy hölgy azt a kijelentést tette, nem szabad az embereket biztatni arra, hogy öngyógyítással, természetes alternatív gyógymódokkal meg lehet gyógyulni, mert ezen felbozdulva a végén okozzák a saját maguk halálát ezzel. Az emberi butaság határtalan, azt kell mondjam. Néha nem ártanak gondolkozni, mielőtt valaki kinyitja a száját, és ilyen kijelentéseket tesz. Az erdőben, a tiszta környezetből szedett gyógynövény, gyógytea, amit valaki megiszik, amit valaki megeszik, amikor áttér a tiszta alapú táplálkozásra, a vegyszermentes táplálkozásra, amikor változtat az életvitelén, a gondolkozásán, amikor feldolgozza a lelki sérelmeit, traumáit, amikor az alternatív lehetőségek közül választva hisz önmagában és tesz a saját gyógyulásának az érdekében, az hány embert ölt meg? Erre a kérdésre válaszoljatok nekem, légy szíves. És hány embert ölt meg a kemó, hány embert ölt meg a sugár, és ezeknek a mellékhatásai? Mindenki abba hisz, és abba teszi bele az idejét, a gyógyulását, amiben szeretné. De egyetlen egy dolgot ne felejtsünk el. Támogassuk egymást. Ilyen nehéz, súlyos betegségben támogatni kell egymást, segíteni kell egymást, és nem elvenni a hitet, hogy ebben nem lehetséges a gyógyulás.